megírtam egy versemet a pacséri korzóról, vagyis a sétányról. A régebbi generációk azok mind emlékeznek, hogy mit is jelentett az a falunak. Az a lüktető világ vasárnaponként az ifjúság berkeibe, ahol ismerettséget kötöttek, barátságot és szerelmeket. Akkora tumultus volt az összes fiatalság itt ott menetelt és szórakozott. Na, itt lenne a versemnek a szavai. Tudni akarom, hogy mi is az, amit érzek. Valami tüzes pezsgést itt belül. Ez még nekem nagyon is ismeretlen, mert még ilyen lavinában nem volt részem. Ha közel vagy, de hogyha távol, ugyan mindegy, mert mindennek te vagy az oka, múló évek. De nem merem megkockáztatni azt a valamit, ami az agyban most éppen megfogalmazódik. Hová tűnt el az a csodás romantika? A korzó zuga a párok ölelésébe. Mindenki látta a testek összefonódását, de érdekes, akkor senkit sem zavartatott. Nincs ma már sétány, ami a generációnak megadatott. Ma már csak magam sétálgatok a gondolatomban, és mélázgatok. A magány egy rettent, nagy embertelen üresség. De nem lehet ellene tenni semmit, mert elveszett. Ő pedig a pacséri, bíbor színű gyógyfürdő a sós vizével, amely párját ritkítja egész Európába. Tudomásom szerint csak Izraelben van ilyen színű. És mindig kezd népszerűbb lenni, mert megérdemli. Éljen pacsér, éljenek a pacsériak!